Tegyük fel, hogy eldöntötted, szakítasz a narcisztikussal. És bármit tesz, bármit mond, képes is vagy állni a sarat és ragaszkodsz ahhoz, hogy te leszeretnéd zárni kettőtök kapcsolatát. Ilyenkor általában egy ponton jön az a bizonyos sírós nagy beszélgetés, a szívet tépő, órákon át zajló szakítás, ahol te még egyszer utoljára elmagyarázod, mi az, ami miatt nem megy ez tovább, és ahol a narcisztikus általában csodák csodájára beismeri, hogy hibázott, elfogadja a döntésedet, és látszólag elenged téged. De mi történik ezek után? Szépen elbúcsúztok, és tényleg mindenki mehet a maga útján? Kaphatsz valaha is lezárást egy toxikus kapcsolatban? Nem. Mert a sírós nagy beszélgetés valójában egy hatalmas trükk, amivel a narcisztikus könnyedén visszaúzhat téged a kapcsolatba, egy újabb körre. Üdvözöllek ismét ezen a csatornán, ahol a narcizmusról, a narcisztikus kapcsolatokról, és ma éppen a lezárásról, a végső elszakadásról beszélgetünk. De mielőtt belekezdenénk, javaslom, hogy iratkozz fel a csatornára, ha eddig ezt még nem tetted meg, és kapcsold be az értesítéseket is a kis harangra kattintva, hogy ne maradj le az újabb tartalmakról sem. Ha pedig úgy érzed, hogy a hamarosan induló NARC Healing program téged is érdekelhet, akkor látogass el a leírásban található weboldalra. Na de nézzük is ezt az utolsó sírós nagy beszélgetést. Nos, amikor egy narcisztikus kapcsolatban élsz, borzalmasan nehezen fogsz eljutni odáig, hogy kész legyél kilépni, és amikor végre eljutsz eddig a pontig, legtöbbször erős szükségét érzed valamiféle lezárásnak, átbeszélésnek. Titkon akár remélheted is, hogy a narcisztikus végre egyszer, most, hogy már nincsen tétje, felelősséget vállal a tetteiért, és felnőtt módon, közös megegyezéssel meg tudjátok beszélni ezt az egész elválást. Természetes, hogy egy ilyen gyötrelmes, hullámzó és fájdalmakkal teli kapcsolat után valahogy igazságot szeretnél kapni, magyarázatot akár arra, hogy mi volt ez az egész. Hogy szeretnél feloldani valamit abból a téged terhelő sok érzésből, és végre a vesszők és kérdőjelek helyett pontot szeretnél tenni ennek a zavaros forgatókönyvnek a végére. És sok esetben a narcisztikus végig is fogja csinálni veled ezt a mély beszélgetést. Általában te még egyszer utoljára el fogod mondani a problémákat, hogy mi vezetett téged erre a döntésre, miért akarod ezúttal végleg lezárni, a narcisztikus pedig el fogja ismerni a hibáit, vagy legalábbis valamennyit közülük, fájdalmat, megbánást fog mutatni, jó eséllyel akár együtt is sírtok, és szintén nagy eséllyel biztosítani fog róla, hogy rá mindig számíthatsz. Megígérteti akár veled, hogy mindenképpen keresni fogod, hogyha nehézségeid akadnak, vagy magad alatt vagy. Majd búcsút vesztek egymástól. Csak hogy hiába vagy túl ezen a szakításon. A legtöbb esetben ezután az élmény után még összezavarodottabbnak fogod magad érezni, mint korábban. Mert egyszerűen azt érzed, hogy még az életben nem láttad ennyire őszintének, ilyen nyíltnak a narcisztikust, hogy ilyen könnyű még sosem volt a vele való beszélgetés, hogy nagyon régóta először biztonságban, látva, hallva érezted magad, és szabadon el tudtad mondani mindazt, ami terhelt, az igazságtalanságokat, az összes gondolatodat, érzésedet, megmerted osztani vele ezeket a dolgokat, és a narcisztikus elfogadta, nem bántott értük. Egyáltalán nem úgy reagált, ahogy korábban szokott, ha egy problémát akartál megbeszélni vele. Most nem kiabált, nem vitatkozott. Nem érvénytelenítette az érzéseidet, nem bagatelizálta el azt, amiről beszélsz, hanem elismerte, hogy elszúrta. És persze sajnálta, hogy így alakult, de elfogadta a döntésedet. A kapcsolatotok alatt talán először, de legalábbis a szerelembombázás időszaka óta először, fair módon, egyenlőként és megértéssel kezelt téged. És ettől az élménytől garantáltan fel fog merülni benned, hogy hát ha ezzel az emberrel így is lehet, akkor miért nem működött? Hogy ilyen is lehetett volna a kommunikációnk, hogy ilyen egyetértésben, közelségben, nyugodtan is működik ez? Hát miért nem lehetett az egész kapcsolat ilyen? Ha most ilyen tudott lenni, akkor máskor is tudna. De bizony ez csak egy trükk, aminek nem szabad bedőlnöd. Nézzük meg, hogy miből áll. Először is az elszakadás fájdalmas. Minden kapcsolat lezárása gyász folyamattal jár. Egy narcisztikus kapcsolat lezárása pedig még bonyolultabb és nehezebb gyász folyamattal jár, mint egy egészséges kapcsolaté, tekintve, hogy hihetetlen magasak, mélyek, erős impulzusok, fájdalmak, nagy csalódások, akár traumatikus élmények vannak a feldolgozandó csomagban. A fájdalom megnyitja az embert, és amikor megcsap annak a véglegessége, hogy ez a kapcsolat itt most tényleg befejeződött, az elemi erővel tud fájni, akkor is, ha tudod, hogy te döntöttél így, hiszen ettől még el kell temetned azt a sok szép érzést,
reményt, hitet, szeretetet, amit te beletettél ebbe a kapcsolatba, valamint azt a jövőképet is, amit valamikor erre építettél. Ez nagyon fog fájni. És jó eséllyel annál jobban fog fájni, minél erősebb fájdalmak értek téged már a kapcsolat közben is. A narcisztikus pedig ösztönösen hagyni fogja, néha akár tudatosan is, hogy elinduljon benned az elszakadás fájdalma, a gyász. Mert arra játszik, hogy ez a fájdalom és veszteségérzés olyan erővel vág majd téged tarkon, hogy egyből összezuhansz, és a szenvedés egy pontján fogékony leszel a visszaszívásra. Másodszor, ha a szakítás alatt látszólag együttműködik veled, együtt sír, együtt kesereg azon, hogy mennyire szép is lehetett volna, és nem hozza azt a tipikus viselkedést, amire számítasz. Nem lekezelő, nem támad, nem gázlángoz, nem érvénytelenít, és nem büntet az érzéseidért. Még akár felelősséget is vállal dolgokért, akkor hosszú idő óta lehet, hogy először fogod azt érezni, hogy te jó ég, közel vagyunk. Olyan nyíltan, szabadon beszélgetünk, mint a legelején. Ez a látszat együttműködés el fog bizonytalanítani, ugyanis megteremti az egy csónakba nevezünk érzést, ami nagyon ritka egy narcisztikus kapcsolatban, hiszen az sokkal inkább hasonlít egy tűzszünetekkel tarkított háborúra, mint tényleges együttműködésre. Ezért aztán a szakítós, sírós beszélgetés egy narcisztikussal a leghatásosabb és legtoxikusabb csapatépítő játék, amiben valaha is részt vettél. Szóval, mikor vége van a szakítós nagy beszélgetésnek, könnyen maradhatsz ott azzal az érzéssel, hogy ugyan most szakítottunk, mégis közelebb érzem magamhoz ezt az embert, közelebb, mint az elmúlt években, vagy akár, mint valaha. És ugyan megkaptam, amit akartam, de valahogy nem is vagyok már biztos benne, hogy jól döntöttem. Azt akartam, hogy elengedjen, de lehet, hogy mégsem akarom már ezt annyira, lehet, hogy tévedtem, lehet, hogy mégsem toxikus. Lehet, hogy mégis én vagyok az, aki rosszul látta a dolgokat, mert hát milyen jól meg tudtuk beszélni ezt is, milyen felnőtten és mekkora felelősségvállalással kezelte mindezt. Mennyire elfogadó volt, nem érvénytelenítette az érzéseimet. És ha ezt a nagyon nehéz helyzetet ilyen jól meg tudjuk beszélni, akkor lehet, hogy már mindent meg tudnánk beszélni, innentől lehet, hogy más lehetne az egész. Lehet, hogy csak ez a megrázó szakítás kellett hozzá, de valahogy megtört a jég, áttört a páncél, és közeledünk. Nem. Ez nem egy hollywoodi film. Semmi nem változott. Csak éppen ebben a sírós nagy beszélgetésben, amiben a narcisztikusnak nem maradt más ütőkártyája, mint hogy látszólag tiszteletben tartja a döntésedet, engedi, hogy nálad legyen a kontroll, és nem alkalmaz semmiféle pressziót, ez azt érzékelteti veled, hogy közelebb kerültetek, és hogy tévedtél vele kapcsolatban, hiszen a viselkedésével pont az ellenkezőjét mutatta annak, mint amit a tapasztalataid alapján feltételeztél és vártál. Nézd, a narcisztikus tisztában van vele, hogyha túlfeszítette a húrt nálad, és pontosan tudja, hogy ha nincs több lapja, ezért többségük nem fogja maga alatt vágni a fát egy ilyen rizikós helyzetben, amikor túl erősnek, eltökéltnek és stabilnak érzékel téged, hanem hagyni fogja, hogy kontrollban hidd magad, és látszólag az történjen, amit te szeretnél. De adj neki néhány órát, vagy várj legfeljebb másnap reggelig, mert ha te magadtól nem lépsz vele kontaktba ezután a beszélgetés után, el fognak kezdődni az üzenetek, hívások. Érdeklődni fog, hogy vagy, hogy viseled, le fogja írni, hogy veled álmodott, hogy eszébe jutottál a közös dalotokról, amit a rádióban ezek pont most játszik, vagy nála maradt a kedvenc hajgumid, de az is lehet, hogy úgy tesz, mintha meg sem történt volna a szakítás, megkérdezi, hogy telik a napod, mit reggeliztél, vagy felajánlja, hogy elvisz a munkába. Itt meg kell jegyeznem, hogy amennyiben nem ez az első szakítási kísérlet, ha korábban már szakítottál, vagy egy ilyen beszélgetés után magadtól visszamentél hozzá, vagy a narcisztikus csak ráérzett arra, hogy az egyik nyomógombod a nem vagyok elég értékes, hogy küzdjön értem, vagy épp a végleges elszakadástól való félelem, esetleg a csendelverés, akkor látszólag nagyon könnyen veheti a szakítást, és hosszabb ideig is ki fogja bírni, hogy kontaktba lépjen veled, mert be akarja nyomni ezeket a gombokat rajtad. Alapvetően mindegy, hogy a te esetedben a narcisztikus már 2 órával a szakítás után írogatni kezd, vagy csak másnap reggel küldi a szerelmes, szakítós, szomorú dalokat, esetleg nem is küldi, csak a Facebookot posztolja tele velük, hogy mindenképpen lásd, vagy néhány napig, esetleg 1-2 hétig nem is jelentkezik. Tudnod kell és tisztában kell lenned vele, hogy nem ő akart szakítani, tehát jó forrás vagy számára, és ezért nem fog elengedni téged. Az, hogy ő elfogadja a döntésedet, hogy érti, megérti, hogy így döntöttél, és bár mindennél jobban fáj neki, elenged téged, csak azért történik, mert adott helyzetben érzékeli, hogy tántoríthatatlan vagy, és nincs más lehetősége.
Minden más húzással maga alatt vágná a fát, ezért inkább hagyja, hogy elinduljon benned ez az egész elszakadási folyamat, a fájdalom, mert kiszolgáltatottabbá és gyengébbé tesz téged. Oké, akkor mit csinálj? Először is, ne menj bele a sírós nagybeszélgetős játékba, mert csak a saját szívedet töröd össze még jobban ezzel az élménnyel, és pazarlod az energiáidat, miközben esélyt adsz a narcisztikusnak arra, hogy elbizonytalanítson, és megkreálja benned a közelség hamis érzetét. Ha szakítani akarsz egy toxikus partnerrel, legyél rövid, tömör, és ha azzal is vádol, hogy rideg és érzéketlen vagy, akkor sem utas érzelmeket, mert védened kell magad attól, hogy bele tudjon húzni téged ebbe a lelkizős, órákig tartó látszatszakításba. És egyáltalán ne legyenek kétségeid, valójában nem kell magyaráznod az indokaidat. A narcisztikus pontosan tudja, hogy miért mész el. Tudja, mit tett, hogyan bánt veled, csak úgy tesz, mintha nem tudná, nem értené, mert ezzel képes rávenni, hogy újra meg újra elmagyarázd, hogy mi fáj, mi volt a rossz, hogy újra belemenj érzelmileg, hogy újra meg akard értetni vele a te oldaladat, ahogy már annyiszor a kapcsolatotok alatt. Hiszen amíg magyarázod magad és az érzelmeidet, amíg hiszel benne, hogy van értelme elmagyarázni, addig el vagy kötelezve a kapcsolat mellett, addig még benne vagy, közben pedig fontos információt, támpontokat adsz, amikkel van esélye visszahúzni, elbizonytalanítani, kibillenteni téged. Szóval ne magyarázd, ne fuss újabb köröket. Ha úgy érzed, neked van szükséged arra, hogy elmondj még bizonyos dolgokat, akkor inkább írásban tedd, és akár ne is küld el neki. Tedd bele egy fiókba, vagy égesd el, hogyha úgy érzed, ez segít. De ne neki mondd, és ne neki magyarázd az érzéseidet. És hidd el, tudom, hogy ez nem fair. A narcisztikus kapcsolat egyik legnagyobb igazságtalansága és fájdalma egyben, hogy még csak tisztességes lezárást sem fogsz kapni a végén. Lényegében minden egyes narcisztikus kapcsolat egy félbehagyott film, aminek nem csak, hogy jó vége nem lesz soha, de valódi vége sem lesz. Mert egy narcisztikus kapcsolat forgatókönyvében csak kérdőjelek, vesszők, pontos vesszők léteznek. A jó hír viszont, hogy amint képes vagy megbékélni azzal a gondolattal, hogy a narcisztikussal közös filmet sosem lesz egy kerek egész, egy helyén való módon lezárt történet, hogy nem várhatsz a narcisztikusra, hogy ő hajlandó legyen ténylegesen odaadni neked ezt a lezárást, mert sosem fog megtörténni. Hogy te vagy az, akinek ki kell tennie a pontot akár egy befejezetlen mondat közben, onnantól a te sztorid nagyot lesz képes fordulni. Onnantól új élmények, új jelenetek és egyszer majd új szereplők is érkezhetnek a forgatókönyvbe, akikkel kerek egészé teheted a te saját filmedet, mert az még mindig lehet happy end. Én ehhez kívánok neked sok erőt és kitartást, és várlak szeretettel legközelebb is.